akik már innen vannak, hálásan köszönöm meg a stúdióból ezt a zenét, ez a Forever Young. Mondhatnánk úgy is, hogy ennek a konferenciának is lehetne ez a mottója, hogy legyünk örökké fiatalok. Kedves vendégeink, Péter Attilának hívnak, én leszek a mai napon az a személy, aki megpróbálja betartani az időrendet az önök segítségével, mert kiváló, gyors előadásokra számítunk. Nagy szeretettel köszöntöm körünkben valamennyi előadónkat, azokat is, akik külföldről érkeztek, hiszen Romániából nagyon kedves barátaink és vendégeink jöttek el, hogy megosszák tapasztalatukat a magyar fitnessterem tulajdonosokkal, és a Hunaktív Szövetség a mögöttem látható támogatók segítségével alkotta meg ezt a konferenciát, ő hozta létre, ő hívta meg a társaságot, és bízunk abban, hogy egy hagyományteremtő konferencia ez a mostani, és ez tovább fog még folytatódni sokáig. Hálásan köszönjük az Aktív Magyarország támogatását, az ő segítségük nélkül és támogatóink segítsége nélkül ez a konferencia nem jöhetett volna létre. Néhány technikai dolgot szeretnék elmondani, ha véletlenül nagy bajba kerülnének, akkor zöld színű táblák mutatják a menekülési irányt azokon az ajtókon keresztül. Ezt egyszer a Tiszai Vegyi Kombinátban el kellett mondanom, hogy lehet megmenekülni arról a helyszínről, nem szeretnének maradni. Remélem ez nem lesz így. Technikai információ még, hogy az előadók szeretnénk, ha folyamatosan, dinamikusan, egymás után a határidőket betartva követnék egymást. Ennek érdekében elvállaltam azt a nagyon népszerűtlen feladatot, hogy amikor egy előadásból már csak 5 perc lesz hátra, akkor nagyon diszkréten az előadó számára egy 5-ös táblát föl fogok mutatni. Ez azt jelenti, hogy a maradék 5 percben kell összefoglalnia, amit addig nem mondott el, kihagyhat egy-két szlájdot, ugorhat előre. A másik dolog, hogy a legszigorúbb, amikor majd arról a székről fölállok, mert akkor már csak 1 perce van hátra, és akkor a következő előadó fog majd következni. Bízom abban, hogy a 3 témakörbe összefoglalt szekciókban megoldott előadás sorozat egészen délután 4 óráig feltölt mindenkit, nagyon sok információ fog elhangzani. 2 szünetünk is lesz, az első szünetben kávészünet lesz. Itt kint, ahol most is fogadtuk önöket kávéval, gyümölcslével, finom pogácsával, harapnivalóval, ugyanígy egy kávészünetet tartunk, természetesen annak is lesz eleje és vége. Minél inkább lerövidítjük a kávészünetet, annál nehezebb lesz frissülni, úgyhogy az előadókat kérem, hogy legyenek kedvesek, tartsák az időket. Aztán egy ebédszünet következik hasonlóan. Mosdók, ha valaki nem találta volna meg, kilépve a felsőre balra találhatók. Mit kell még mondanom? Nagyon tartalmas napot kívánok mindenkinek, és Buranics Ildikót szólítom a mikrofonhoz, a Hunaktív Szövetség elnökét. Legyen kedves, köszöntőjét, tartsa meg most! Szeretettel köszöntök mindenkit, szeretettel köszöntöm Révész Mári államtitkár urat, köszönjük, hogy bennünket tartózkodik. Szeretettel köszöntöm a sportért felelős dr. Liszkai Roland kabinetfőnökét és Nagy József urat, a SOSZ-nak a fejlesztési igazgatóját. Köszönjük szépen, hogy eljöttek, és külön köszöntöm az előadóknak is, hogy vállalták, hogy a felkérésünket elfogadják. A szponzoraink nélkül pedig nem jöhetett volna létre ez a dolog, annál is inkább, mert ez a konferencia ez úgy indul, hogy külföldről kerestek meg minket, mégpedig az Aktív Romániának a tulajdonosai, hogy szeretnének belépni a magyar piacra, és mi lenne, hogyha mi csinálnánk közösen egy konferenciát, és ez egy kiváló ötlet volt, ezt nagyon-nagyon köszönjük nekik, mert nagyon távolra mutató dolgok, mert mindenből az együttműködésből adódik a kérdés, aki még nem hallott a Hunaktívról, hogy mi az a Hunaktív, aktív, meg magyar, ez ugye a logóból is kiderül. A Hunaktív Szövetség a magyar fitness közösség és szektor érdekképviseletének céljával jött létre, ráadásul nem tegnap, hanem 2021-ben,
amikor is komoly kihívások előtt állt az egész világ, nem csak a fitness szektor, de mi a fitness szektor problémáira próbáltunk megoldásokat keresni, és volt, amit találtunk is. De mi az a Hunaktív Fitness Summit? Ez egy egészség és fitness üzleti csúcs találkozó. Bátran mondhatom azt, hiszen 150 edzőterem tulajdonos, vagy üzemeltető, vagy vezető tartózkodik itt a köreinkbe. Kifejezetten nektek rendezzük ezt az eseményt. Azért, hogy tapasztalatokat tudjatok cserélni, megosztátok a bevált jó gyakorlatotokat, és megosztjuk azt a tudást, amivel fejlődhetünk. Simko Georgina elnökségi tagot kérem, fáradjon előre. Köszönöm. Szolgálati közlemény, ugye mindjárt az elején. Biharban születtünk, vannak, akik ezt a dalt is ismerik, az én generációm biztosan. Amikor a létjogosultsága felmerült annak, hogy legyen egy érdekvédelmi szervezet, a Hunaktív, akkor még nem is Hunaktívnak hívtuk, hanem Nemzeti Egészség és Fitness Fejlesztési Szövetségnek, de valahogy nekem nem tetszett az, hogy tehát eleve tagadással kezdjünk. Milyen jövője lehet egy olyan szervezetnek, aminek a nevében mi magunk tagadunk, úgyhogy nagyon jól jött, hogy tudtunk később a Hunaktívra váltani, és itt tevékenykedni. Már a Covid idején aktívan részt vettünk kormányzati különböző fórumos egyeztetéseken. Azért küzdöttünk, hogy azt a rengeteg őrültséget, ami szembe jött veletek a médiába és a javaslatok között, hárítani tudjuk, és legalább egy szűk körnek a sportegyesületi rendszerben megmaradjon az a lehetőség, ami által túlélt a szektor, és az emberek is tudtak edzőtermi tevékenységet folytatni. Ez tulajdonképpen egy műhelyként indult, egy szellemi műhelyként indult, és ezúton is köszönöm, hogy partnereim voltak ebben. Budai Balázs már itt van, az alapítóknak az egyike, egyetemi docens, tanszékvezető a Közszolgálati Egyetemen, és még mielőtt valaki a fitnesstermekhez kapcsolódását megkérdőjelezni, a Balázsnak saját tulajdonú 1500 méter alatti edzőterme van, tehát ehhez is Lakatos Pétert az itt jelenlévőknek nem kell bemutatni, ő egy kicsit később tud hozzánk csatlakozni, ő egy edzőguru, erőléti szakértő, a Kortalanul csoport vezetője, és több könyvet, életmóddal kapcsolatos szakkönyvet adott ki, illetve írt ő maga is. A Buranics Ildikó meg én vagyok, a Fit Parádé kapcsán nagyon sokakkal találkoztam már, nemzetközi bíró vagyok, itt egyébként a versenysport semmiképpen nem fog szóba jönni, de szerettem volna mondani, hogy a fitness kapcsán van némi tapasztalatom, illetve sport létesítmény üzemeltetéssel foglalkozom, és minden kétkezőnek üzenem, mert hozzám is visszajön az zuhanyhíradó, hogy mikor a momsportot vezettem, hála Isten, egykori bérlőim is itt vannak, a momsport az úgy lett sikeres, hogy addig, amíg én írtam alá a mérleget, az állami támogatást nem kapott és nyereséges volt. Tehát úgy osztom az igét mindenkinek, hogy tudom, hogy azt hogyan kell csinálni. Ezt fogadjátok el tőlem. A Hunaktív céljait is szeretném veletek megosztani. Nagyon fontos az, hogy láthatóvá tegyük azt, hogy mekkora ez a szektor, hogy hány edzőterem van, hogy abban hányan járnak, és hogy ennek megfelelően tudjunk a politikai döntéshozatalban, az előkészítésekben, főleg, hiszen ott dől el, hogy mi fog belőle később megvalósulni. Tehát úgymond a súlycsoportunknak megfelelően tudjunk ezekben az egyeztetésekben részt venni. Hosszú távú, megingathatatlan küldetésünk az egészség és fitnessipar egységesítése, a mi fejünkben ez a kettő, ez együtt mozog, és elválaszthatatlan. És olyan feltételeket szeretnénk látni a fitnessiparban, amelyek szolgálják az ágazatunk fejlődését. Alapvető értékeink mindenki számára világosak kell, hogy legyenek. Ez a szolidaritás, az átláthatóság, már harmadszor utalok vissza erre a szóra, demokrácia, valamint a gazdasági érdekek védelme, ez biztos, hogy mindenkinek tetszik, és a fejlődés előmozdítása. Elkötelezettek vagyunk a nemzet egészségének javítása mellett az egészségmegőrzés, a fitness, a testmozgás és az aktív életmód népszerűsítésén keresztül
Ez itt szolgálja a kormányzati célokat is, hiszen akkor, amikor ilyen súlyos obezitás problémákkal küzd a magyar lakosság, akkor össze kell fogni a sportirányítással együtt, hogy mi 1500-2000 magyarországi edzőtermen keresztül bekapcsolódhassunk abba, hogy a magyar lakosságnak a fizikai állapota jobbá váljon. 2021 óta nagyon sok minden történt. Ott voltunk a Magyar Szabadidős Sport Stratégia előkészítése során, és a fitness szektorral kapcsolatos javaslatainknak hangot adhattunk. Ott voltunk a mozgásrecept programnál, magunk is javasoltuk. Sokszor visszatértünk arra, hogy jó lenne a szép kártyánál egy olyan zseb, amit ne lehessen, nem tudom, falétrára költeni, meg zsíros menzára, hanem bizony csak a sportra. Ezúton is köszönjük, államtitkár úr, hogy az aktív magyarok zsebbel ez megvalósulhat. Most már csak azon kell majd gondolkoznunk, hogy hogyan tudjuk azt leginkább beintegrálni, hogy nálunk költsék el az emberek, illetve a munkáltatók. Ennek a figyelmét fölhívni arra, hogy mennyire fontos, hogy címkézetten ajánljanak fel a kafetérián keresztül pénzt arra, hogy az emberek mozoghassanak. 2022-ben az államtitkár úrral együtt rendeztünk egy szakmai kerekasztalt, az még csak 20 fős volt. Innen datálódik az, hogy egy kicsit szexibb lett a nevünk a tagadós ne kezdetű után. Részt vettünk a Deloitte-nak a 2023-as és a tavalyi évek felölelő piackutatásában, a 24-es még nem jött ki, kíváncsian várjuk. És szakmailag megalapozott indítványokkal folyamatosan kerestük az aktív Magyarországért államtitkárságot. Én azt gondolom, hogy kialakult egy nagyon hatékony diskurzus. Ennek is köszönhető, hogy ma itt állhatok előttetek. Nemzetközi szinten is ott vagyunk a pályán. A Hunaktív nemzetközi képviseletét a Europe Active-ban, aminek a tagja vagyunk, a Nyárasdi Zsolt, korábbi MAFORSZ elnök viszi, meglehetősen hatékonyan. 2023 áprilisában már ide hívtuk a Europe Active-nak a teljes vezetőségét, 2 napig vendégeltük meg őket a V30-ban, rendeztünk utána egy sajtótájékoztatót is, és ezt követően még abban az évben, szeptember 23-án megrendeztük a Be Active Day-t, ami 24-ben folytatódott. Nagyon sokan itt egyébként együttműködő partnereink voltatok, örülök, hogy látlak benneteket, illetve felhívnám a figyelmet, hogy ebben az évben is fogunk jönni az együttműködésetekért, hiszen szeptember 23-án Harmadízben folytathatjuk majd a Be Active Day országos megrendezését. Jó hír, bizakodó vagyok, hogy a szerepünk, a Hunaktívnak a szerepe ettől az évtől fogva bővül, hiszen a NETA forrásokat szeretnénk a fitnesspiaci szereplők számára is elérhetővé tenni. Külön öröm számomra, hogy a NETA bölcsek közül a SEOS elnöke, Péter Attila, elnökségi társként dolgozunk együtt, NETA bölcs, tehát ott van akkor, amikor megtárgyalják azt, hogy milyen programok kerülhetnek támogatásra, államtitkár úr majd el fogja mondani, hogy hány milliárd forintról van szó, és köszönöm a SOSZ részéről, hogy Nagy József úr eljött, mert ő is a NETA bölcsek táborát erősíti, akkor is, hogyha az itteni jelenléte egyébként pont a Be Active Day-es sikeres SOSZ együttműködés miatt vált időszerűvé. Részt veszünk az Aktív Magyarország, és ezt ezúton is tisztelettel köszönjük, a szektorunkat érintő pályázati rendszernek a kidolgozásában. Ez jelenleg az Élménysport programon keresztül tud megvalósulni. Olyan programokat támogat szívesen az államtitkárság, amikor kiviszitek az edzőteremből azt a szabadidős programot, amivel legalább 150 embert akartok elérni, de a felső határa csillagos, nincs határ, ég is lehet, és szabadidős programokon keresztül, hogyha sikeres rendezvényt szerveztek, annak a lecsapódó eredmény az is lehet, hogy utána ők visszamennek az edzőtermeitekbe. Vizsgáljuk a lehetőséget, köszönjük szépen a sportért felelős államtitkárság által elindított Sportoló Nemzet programhoz való kapcsolódásra.
remélem, hogy ezzel kapcsolatosan is hamarosan, vagy a következő őszi konferenciákon eredményről fogok tudni beszámolni nektek. És annyi lett a feladat, és annyiféle irányt kell és szeretnénk képviselni, hogy bővíteni fogjuk a vezetőséget, Sinkó a női mozgásstúdiókat és az egyetemi fitnessoktatást képviseli, a Stétka Szilárd igazi nagyágyú, hol vagy Szilárd, igazi nagyágyú, a Fitness 5 tulajdonosaként edzőteremláncoknak az érdekeit próbálja áttolni nálunk, a Hosszú Szilárdtól pedig ígéretet kaptunk arra, hogy a funkcionális fitness termek érdekeit fogja egyesíteni, bízunk benne, hogy így legyen. Vara Csaba, sokaknak meglepetés, mi valamikor legalábbis piaci ellenfeleknek számítottunk, azonban a nagy közös ügyért tudjuk, hogy hogyan egyesítsük az erőinket, és látom azt, hogy a Csaba jól fogja tudni képviselni a fitness esemény szervezők érdekeit a Hunaktív berkein belül. Adódik a kérdés, hogy aki még nem tette meg, hogy a Hunaktívba jelentkezzen, nagyon egyszerű, fölmentek a weboldalunkra, föltöltitek a dokumentumokat, és már is elsőként fogtok értesülni azokról a lehetőségekről, amiket kínálni tudunk nektek, tehát ki tud a tagunk lenni, az, aki a fitness szektorban tevékenykedik, befektet, jogi személyként, cégként, vagy akár sportegyesületként is tevékenykedik. Szeretettel várunk, ne habozzatok kérdezni később, a kávészünet vagy az ebédszünet során megkeresni, vagy később bármikor a Hunaktívon keresztül, mert minden olyan ötletre nyitva vagyunk, mindannyian, ami a szektor érdekeit szolgálja, ami hozzájárul ahhoz, hogy az emberek egészségesebben éljenek, és amivel még erősebbek lehetünk közös programokon együtt akár. Köszönöm a figyelmet! Kiváló hatásfokot értem el az 5 perces tábla felmutatásával, és Ildikó csodálatosan befejezted, mert egyébként én 5 percet elhasználtam a te előadásodból, és már csak 2 perccel vagyunk csúszásban. Kedves itt lévők, akkor mivel én a SEOS elnöke vagyok, de Ildikó ezt kifelejtette a saját bemutatásából, hogy ő pedig a SEOS alelnöke, ez a Szabadidősport Esemény Szervezők Országos Szövetsége, nagyon izgalmassá válik az a helyzet. Meggyőződésem, hogy a fitnesstermek marketingjébe is nagyon jól beilleszthető, hogyha a fitnessterem saját magát esetleg egy szabadidősport eseményen hirdeti azzal, hogy ott mozgáshelyszín hoz létre. Én azt gondolom, hogy ezen érdemes elgondolkodni, hiszen itt 1000, 10 000, 30 000 fős szabadidősport események vannak szabadtéren, de oda most miből áll egy step lépcsőt kihozni, egy oktatót kihozni, 3, 5, 10, 15 spinning bringát kihozni, persze az időjárástól megvédeni. Én azt gondolom, hogy ez akár a jövő egyik közös programja is lehetne a Hunaktív és a SEOS között, illetve hát az Aktív Magyarország segítségével az előbb említett, vagy felhozott pályázatok tekintetében nagyon-nagyon sok segítséget lehet kapni. Révész Máriusz államtitkár úr következik, nagy szeretettel köszöntöm, kerékpárral érkezett, úgyhogy valószínű, hogy ő tud valamit. Nagyon kevés államtitkár van Magyarországon, akivel olyan közvetlenül lehet beszélni, lehet találkozni, és sportoló közegben lehet együtt élni veled. Máriusz, köszönjük szépen, az lesz a te mikrofonod, és figyelj, hát tessék. Úgy is lehet, hogy műszaki kollégák megengedik-e? Megengedték. Szeretettel köszöntök mindenkit, köszönöm szépen a meghívást, egy nagyon fontos konferencia, és nagyon örülök, hogy eljutottunk ide. Engedjétek meg, hogy egy ilyen távolabbról tehát, hogy ide is foglalkozik az Aktív Magyarország államtitkárság, ez nem mindenki. De mi Magyarországon panaszkodni, ezt mondjuk elég sokszor, és valóban, hogyha nyáron elmegyünk a strandra és szétnézünk, akkor látjuk, hogy tényleg nehéz valakinek 10 kilóval, ez egy új eset, van akinek 20-szal, 30-al, 40 kilóval nehezebb az élet ahhoz szükségesnél, és igazán ez nagyon szűrös
mornings, get up and buff a motherfucker. Got me adjusting my speed, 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 got me egészségügyi ellátórendszerben akkor megyünk, hogyha visznek, szűrővizsgálatra általában egyáltalán nem megyünk, és ha netán elérjük a 100 kilót, akkor a hasunkra csapunk, és azt mondjuk, hogy férfi ember 100 kilónál kezd. Ugye ez az a helyzet, amin valahogy változtatni kell, és ez a feladatunk, hogy ezen változtassunk. De mondok még ennél is borzasztó adatot. A globális szervezetnek felmérése szerint Magyarországon a halálesetek 9,7%, az a és a számolásra hívok mindenkit, 10% nagyságrendileg meghal 130 000 ember egy évben Magyarországon, ennek a 10%-a 13 000 ember, az azt jelenti, abban az esetben, ha van egy baleset, és meghal benne 5-6 meg kell változtatni a teszt, a vasúti soronkonál valamit tenni kell, mert megint átmenni a kamerákat kell. Mindig mondjuk valamit, hogy valamit most napi 32 ember, a mozgásszegény alapantal hosszú kapcsolat, az meg valahogy itt elmarad, ugye a küszöb alatt van, ahhoz képest, hogy mekkora súly ez a probléma, ahhoz képest alig foglalkozik. És a mi állattitkárságban az a feladat, ne olimpiai érmeit legyenek, hanem hogy valahogy próbáljuk megszólítani azokat az embereket, akik ez marha nehéz feladat, mert kirakhatunk szórólapokat, de aki be van oltva mozgás ellen, mert már általános iskolában megutálta az egészet, ilyen, annak ez nem fog működni, a reklámok se fognak működni. Gondolkoztunk a munkatársainkkal, és arra jutottunk, hogy egyetlen megoldás van, a mozgás élményét küzdeni. Ha úgy tudjuk a mozgást tálalni az embereknek, hogy amikor befejezték a mozgást, akkor azt mondjuk, mikor lesz már legközelebb, mikor tudok jönni legközelebb mozogni, akkor megkívül esetben nyertünk. Ha nem, és csak ilyen fogcsikorgató küzdelem van, akkor tényleg van a társadalomnak 10%-a, aki fogcsikorgatva is megcsinálja a mozgást, és a 90%-ot azt elveszítjük. És igazából az a feladat, hogy a mozgást, sportot, az élményként tudjuk tálalni, élményként tudjuk eladni az embereknek, és ezért van nagyon sok különböző programot indítottunk, most nem akarok felsorolni, de tényleg rengeteg infrastruktúrafejlesztés, a bringaparkok, futókörök, de akár a kerékpárút építések, turistaház fejlesztések is mind-mind ide tartoznak. Az a lényeg, hogy nem akarjuk megmondani, hogy ki mit mozogjon, csak azt szeretnénk, hogyha mindenki megtalálná azt a mozgásformát, amit egyébként szívesen űz. Amikor én kormánybiztos lettem, akkor azzal szembesültem, hogy ez az egész terület, ez így rendkívül szétaprózott volt. Sehol nem beszélt senki senkit. Ez így volt a kerékpáros világban, megalakítottuk a Magyar Kerékpáros Turisztikai Szövetséget. Kerékpársportban is 3 szervezet volt, abból is csináltunk egyet. Aztán így volt a vízitúrázás esetén, ott megalakítottuk a Magyar Vízitúra Szövetséget. Így volt az akár a szabadidős sport és a szervezők esetében is. De mind arra ösztönöztem mindig azokat a szereplőket, akikkel együtt dolgoztunk, hogy próbálnak összefogni, próbálnak közösen gondolkozni, mert akkor nagyobb esély van a sikerre. Az egyik legnagyobb küzdelem az a fitness szektorral volt, ezt nem tudom szabad elmondani. Tehát amikor az első ilyen alkalommal néhány évvel ezelőtt volt egy társaság, összehívtak, és megkérdeztem, hogy mi a különbség a fitness meg a funkcionális fitness között. Hát ott eléggé parázs lett a hangulat, voltak beszólogatások egymásnak, innen indultunk. Aztán utána haladt a dolog, megalakult a Hunaktív, de
Nagyon sokan a Hunaktívon kívül voltak. Én azt mondtam, hogy abban az esetben, hogyha tudnak egy egységes szervezetet felállítani, akkor tudunk velük úgy tárgyalni, mint a szektor képviselőivel. Hát ez másfél év volt, számomra nagyjából másfél év volt. Néha elhívtam az államtitkárságnak szereplőket, hogy jól összevesztek, aztán láttam a levelezést, amit egymással folytattak. Az sem volt könnyű. A lényeg, hogy eljutottunk, hogy van Hunaktív, és az elmúlt alkalmakkor már egy rendkívül konstruktív megbeszéléseket folytattunk, és ennek az eredményéről néhány mondatban szeretnék beszámolni. A Hunaktív, mint a fitness világ összefogója, egy nagy kéréscsomagokkal érkezett hozzánk. Ezt a kéréscsomagot megbeszéltük, áttárgyaltuk, és végül csak a végszámot mondom. Nagyjából abban maradtunk, hogy különböző rendezvényeket az idei esztendőben 80 millió forinttal fogunk támogatni. Itt a fitness termek éjszakájától a országos fitness konferenciáig sok mindent tudunk mondani. A munkatársaim úgy számolták, hogy majdnem 40 000 ember fog részt venni ezeken a rendezvényeken, és abban bízunk, hogy ezekkel a rendezvényekkel el tudjuk érni, hogy még sokkal többen menjenek a fitness termekbe. Az a célunk, hogy minél több embert meg tudjunk mozgatni. Itt a fitness, ezen a Hunaktív fitness beszélgetésen még sok más dolog szóba kerül. Ezeken a területeken is szeretném jelezni, hogy elindultunk. Elsőprő elemi kérés volt az, hogy valamit tegyünk a fitness termekben dolgozók adózási szabályainak egyszerűsítése érdekében. Ugye itt volt a kata, az megszűnt, és most elkezdtük ezzel is foglalkozni. Még itt tavasszal lesznek a Nemzetgazdasági Minisztériummal tárgyalások ezen a területen is, úgyhogy reméljük, hogy előre tudunk mozdulni itt is. Óriási eredménynek érzem azt, hogy a szép kártyának sikerült létrehozni aktív magyarok zsebet. Ildikó már mondta, ennek az a lényege, hogy aki erre a zsebre kapja a pénzét, azt csak mozgásra lehet felhasználni, még sporteszközt sem lehet vásárolni benne, ez belőle lesz felvetődő, de ellenálló. Tehát csak izzadságra, mozgásra lehet felhasználni, Attila figyelmeztet, hogy 5 perc. Ez szerintem egy óriási előrelépés ezen a területen. De erről egy külön előadás lesz sokára. Nagyon sok olyan lehetőséget is látunk a szinergiákra, amikre eddig nem volt példa. Tehát például a metabölcsek, a létegészséggel Scars, such a pretty thing covers my eyes. I'm a beauty queen running down my face, listening to boring no go flow. Oh, it's Sunday morning, got me looking crazy. My knees at the altar, baby. I just can't going to wash you from my soul. Oh, would you look at me now? Wake up in the morning, oh, would you look at me now? I'm rubbing it off, I get some memory of you. Oh, look at me now. Oh, would you look at me now? Wake up in the morning, oh, would you look at me now? I'm rubbing it off, I get some memory of you. Oh, would you look at me now? Tárgyaló partnerként meg tudja jelenni például az egészségügyi
államtitkárság mellett, például a sportállamtitkárságnál, tehát egészen egyszerűen más világnak, ehhez gratulálni szeretnék, és annyit tudok mondani, hogy az elkövetkező időszakban is számíthatnak ránk, úgyhogy reméljük, hogy a következő évben ennél a 80 millió forintnál nagyobb támogatást is tudunk majd adni plusz programokra, és nem 40 000, de még sokkal többet adni. És igazából az a cél, hogy a fitnesstervek az elkövetkező években nem 100 000 ember, 30 év, 100 000, akár több millió ember is. Köszönöm Államtitkár úr, magánemberként köszönöm a hajszálpontos időbetartást, a második dolog pedig engedjétek meg egy privát véleményt, hiszen ugye társelnöke vagyok ennek a bizonyos Neta Bölcsek tanácsának, Velkei György professzor úrral, a Betesda Kórház igazgatójával párban vagyunk ennek elnökei, és sok-sok milliárd forintról dölt ez a testület, és a mi javaslatainkat eddig az Aktív Magyarország Államtitkárság mindig elfogadta. Tehát ez különösen fontos. Hogyha hozzátehetek egy magánvéleményt, én nagyon-nagyon sok politikussal találkoztam életemben, rendkívül sok emberrel, hiszen több mint 30 éve vagyok műsorvezetője Magyarország szabadidősport eseményei közül, talán a legnagyobbaknak, és arra gondolok, hogy az a munka, amit államtitkár úr az államtitkársággal együtt végez, szinte egy fantasztikus erőt ad nekünk. A Hunaktív, a Szeosznak, a Mavitusnak, a Maketusnak, most a rövidítésekbe hadd ne menjek bele, szövetségekben gondolkodik, társadalmi szervezetekben gondolkodik. Ezeknek a szervezeteknek a finanszírozását, támogatását hangsúlyozza folyamatosan, rendkívül szimpatikus politikusi magatartás, hiszen egy politikusnak a jövője azért a választástól választásig tart. Gyakorlatilag elmondhatjuk, de nekünk az az esélyünk megvan, hogy mi kapjuk a kezünkbe, Ildikóék szövetsége, vagy a SZEOSZ kapja a kezébe azokat a lehetőségeket, amiket ezután saját maga társadalmi szervezetként meg tud valósítani. Ez óriási dolog. De nem az van, hogy egy politikus magánál tartja, és ő maga osztogat, hanem szétteríti. És hadd mondjak néhány dolgot még, nem tudom, hogy mennyire vagytok ebben tájékozottak, de például egy folyószakasz megment. Létrehozták a Rába szövetséget, a Bodrog szövetség. Fantasztikus lépések történtek, talán nem is mindenki számára ismertek ezek. Na nézzük a legújabbat, a szép kártyát, hiszen Aktív Magyarok zseb került erre a kártyára. Szekér Zoltán a tájékoztatást erről, az Aktív és Ökoturisztikai Fejlesztési Központ non-profit Kft. Képviseletét. Sok sikert, Zoltán! Amíg a mikrofon beállítom, addig mindeközben igyekszem csak 2 gyors személyes gondolatot adosszak meg. Jó magam is Davis Marius államtitkár csapatába tartozom, és dolgozom nap mint nap azon, hogy és konferenciára járunk. Igyekszünk tisztikálni én népszerűbbíteni azokat a és támogatni. Azért ennél a konferenciára el kell mondani, hogy olyan állácsolatosságban találhatnánk a magyar társadalom. Hasonló teljes százalékkal rendelkeznek, de most, hogy körülnézek a közönség, tehát elképesztő jó látni, hogy hitelesen vannak, képviselnek. Ez nagyon ritka, de hát nem tart még itt a magyar társadalom, erről majd lesz szó a következő 10-15 percben, úgyhogy van dolgunk közösen, bőségesen. A másik gondolat az szintén egy személyesebb, én DFS voltam, és a mai napra, ahogyan készültem, régi társaimat felhívtam, akik a fitness körben dolgoznak, vagy üzemeltetőként, vagy fitness edzőként, és megkérdeztem őket, hogy segítsetek, hiszen találkozunk egy ilyen közeggel. Felkészült szeretnék lenni, hogy mi a mai fitness termek, fitness világ, fő kihívása Budapesten és vidéken is, és elmondták, hogy 3 emelnék ki. Az egyik, hogy a Covid-ot követően
követően egy nagyon lassú visszapattanást érzékeltek. Elsősorban vidéken a termékdalok visszajövésre, de most már elértek egy olyan szintre, hogy a Covid előtti időszakot élhetik meg újra, hiszen ott volt egy belassulás. A másik, ami nagyon érdekes volt, hogy az AI egy külön kihívást jelent a mesterséges intelligencia, hiszen mindenki egyre többen tudják, hogy az eszközök a segítségével tulajdonképpen maguk is el tudják végezni azt a szakmai munkát, amit egyébként természetesen mi ebben a közegben tudjuk, hogy pótolhatatlan, de foglalkoznak vele és kihívásként élik meg. És általános vélemény volt az is, hogy egyébként a kiadási oldalon a fitness termeknek a költségei viszonylag magasak, és ezekkel küzdenek Budapesten és vidéken is egyaránt. Minden esetre abban egyetértettünk a beszélgető légitársaimmal, hogy van egy közeg, akik jól tudunk mozdítani a fitness közeg, aki visszajön, aki ott van, aki rendszeres látogató, hogy újakat tudjanak megszólítani, új vendégeket tudjanak fogadni termükben, az egy kihívás. A mostani előadás igyekszik közvetett választ adni, vagy lehet, hogy közvetett választ is lesz, hiszen arra a 18-59 éves közönségre, aktív munkavállalói körre érdemes másképp gondolni, nem csak délután magánemberként, meg akár munkavállalók is meg szólítani. Ahogy látszik a monitoron, Aktív Magyarország mutatja a szépkártya, hogy zseb az Aktív Magyarok zseb. Ha a szépkártyáról beszélünk, akkor egy néhány mondatot azért hadd mondjak erről, hogy egyáltalán milyen területre is érkeztünk azzal, hogy szépkártya, hogy ez egy kafetéria, egy kedvezménysadózású adható juttatása a munkavállalóknak Magyarországon, ami a 2024-es évben 454 milliárd forintot jelent be. Még egyszer, 454 milliárd forintot jelent be, ennyit voltak kihelyezett szépkártya összeg, és ebből, ami jó hír, ennek a szektornak a befogadója, hogy 432 milliárdot el is költöttek egyébként 2024-ben. Ez egy nagyon fontos, hogy a beérkezett az tulajdonképpen olyan, hogy a szolgáltató szektorban és egyéb szektorban megérkezett. A másik nagyon fontos, még egy adatot hadd osszak meg, hogy 2025 januárjában 16%-kal növekedett a szépkártya kihelyezések összege a 2024 januárjához képest, tehát egyébként is van ez egy növekvő pályán, hogy jelenleg most a szépkártya, illetve annak lehetőségköre. És hát nézzük, ez volt ahogy tetszik, a keresleti oldal, a lehetőség oldal, nézzük a kínálati oldalt. Elnökasszonnyal is beszéltünk a mai találkozó előadás előtt, és én 1500-2000 olyan terem van jelenleg Magyarországon, ami fitnessterem, konditerem, jóga, stúdió, stb., tehát akik valamilyen infrastruktúrával rendelkeznek, és jelenleg az OTP Bank adatbázisa és az ő közlésük szerint 783 szépkártya elfogadó hely van ezek közül. Tehát ez egy nagyságrendileg egy 40%-ot jelent, akik már szépkártya elfogadó helyként működnek. A mi feladatunk így a kínálati oldalon, tehát hogy ez egyáltalán megjelenhessünk, ezért az első lépés az volna, hogyha 783-an azt látják, és na most bátor leszek, mert ezen gondolkodtam, megtegyem el, hogy az itteni terem tulajdonosok tegyék fel a kezüket, tegyék meg, aki esetleg szépkártya elfogadó hely, nézzük meg, hogy mennyien vagyunk itt a teremben. Ó, hát ez nagyszerű, akkor itt nem is az 40%, itt én úgy láttam így gyorsbeesés szerint, hogy 80%-ra tenném az elfogadó helyek számát, szóval, hogy van ebben még egyébként feladatunk. Minden esetre azt szeretnénk, hogy a szépkártya megérkezhessen. De mi is ez az Aktív Magyarok zseb? És mi benne a lehetőség? Ahogy az előbb is említettem, hogy a magyar lakosság több mint fele egyáltalán nem végez testmozgást, mi őket szeretnénk önökkel veletek közösen megmozdítani, és ezt ugye mindannyian látjuk, hogy ez egy kihívásunk. Az Aktív Magyarország, ahogy egyébként Máriusz is említette, ugye azért dolgozik, hogy az aktív kikapcsolódást, a mindennapos testmozgást és a sportág szeretetét és a sport szeretetét népszerűsítse minden rétegben és minden korosztály számára. És hát az Aktív Magyarok programnak volt az egyik első lépése az életmód fejlesztése terén az idei évben, hogy 2025. január 1-től elérhető a szépkártyán belül az Aktív Magyarok zseb. Ugye annyit kell fontos tudni, hogy a szépkártyán belül jelenleg ugye
összevontan működik egyébként a szállás, vendéglátás, aktív kikapcsolódás zsebe, de ettől függetlenül megjelent egy új zseb, ez pedig ugye az aktív magyarok zseb. És a cél ugye az volt, hogy bővített lehetőséget tudjanak kínálni a munkavállalók számára, a munkáltatók, és ezzel erre a szektorra vonatkoztatva tudjunk keresletet és lehetőséget adni. Fontos változás tehát, hogy 450 000 forintról, az eddigi 450 000 forintról 570 000 forintra emelkedett az adható szépkártya kafetéria keret, így tehát a maximális összegnél évi 120 000 forintot jelenthet az aktív magyarok zsebre történő fizetés a munkáltatók oldaláról. Ezt egyébként legalább két részletben fizethetik ki, és nagyon fontos hozzá, hogy nyilatkozatot kell tenni egyébként a munkavállalóknak, hogy ezt a pénzt elköltötték aktív mozgásra. Még egyszer hangsúlyozva, tehát személyenként 120 000 forint, és kizárólag aktivitással és sportolással kapcsolatos tevékenységre használható fel, nem használható fel szálláshelyre, nem használható fel étkezésre. Ugye most van egy versenyhelyzet a szépkártya területén, tehát a lakásfelújítása is most már szépkártyát lehet, de ezt a keretet kizárólag a mozgásra lehet felhasználni. A másik felét természetesen lehet, minden más is, és itt nagyon fontos, hogy van egy kettősség, hogy a kizárólagosság a 120 000 forintra az aktív mozgásra vonatkozik, a teljes összeg viszont a teljes szektor számára nyitott, tehát jelenleg is, akik hozzátok érkeznek szép kártya zsebbel, és esetleg nem kapják meg ezt a 120 000 forintot, a teljes összegből nálatok elkölthetik, úgyhogy egy nagyon jelentős piacról van szó. És hát ahhoz, hogy sikeresek tudjunk lenni, még több elfogadó helyre van szükség, így a fitnesstermek körében is ez egy nagyon fontos szempont, hogy elfogadó helyek tudjunk lenni. Úgy látjuk, hogy versenyelőnyt jelenthet a piacon, egy új célcsoportot szólíthattok meg azáltal, hogy a munkáltatókon keresztül a munkavállalók ilyen lehetőséghez jutnak, hosszú távon lehet vásárlói hűséget kialakítani, és egy új marketing lehetőséget, egy új irányt jelenthet a kommunikációtokban, hogy a munkavállalókat képesek legyetek megszólítani. Mi magunk egyébként úgy látjuk, hogy ahhoz, hogy ez sikeres tudjon lenni a munkavállalók felé, ez a típusú aktivitásunk és ez az új termék, ez az új lehetőség, 3 irányba kell elindulnunk a kommunikációnkban. Az első, hogy megszólítsuk a munkáltatókat, és rábírjuk őket arra, hogy támogassák ezt a kezdeményezésünket, hogy bővítsék a szépkártya lehetőséget, és azon belül az aktív magyarok zsebet is népszerűsítsék, illetve ezen keresztül kínáljanak mozgási lehetőséget a munkavállalóknak. Ennek érdekében elindultunk a HR vezetők, cégvezetők, cégtulajdonosok irányába, fesztiválokon, HR festeken veszünk részt, sőt a VOSZ, a Magyar Kereskedelmi és Iparkamara közreműködésével kampány előkészítésben vagyunk, hogy a munkáltatóknak felismerjék abba a lehetőséget, hogy ha az ő munkavállalóik egészségesebbek, akkor jobban tudnak dolgozni, és ezáltal ez a cégnek is megfelelő lehet. A második terület vagytok önök, ti. Szeretnénk megszólítani a szolgáltatókat, hogy minél többek legyenek befogadók, elfogadók, szépkártya elfogadó helyek, segítsétek a népszerűsítését ennek a programnak. Ezáltal tulajdonképpen a munkáltatók és a szolgáltatók fölsorakoznak annak érdekében, hogy egyébként a munkavállalók is a lehetőséget lássák ebben az új irányban. Ha megengedik, akkor Lovász Luca munkatársnőmet hadd mutassam be, aki partnerkapcsolati munkatársként van itt. Egy pillanatra állj föl, Luca, szerintem bátran megteheted. Úgyhogy Luca... Még egy taps is jár hozzá, úgyhogy Lovász Luca munkatársammal azért vagyunk itt és maradunk is, hogy amennyiben nyitottak együttműködésre, és a következőkben pedig egy közös kampányban gondolkodunk a fitnesstermekkel, a szépkártya elfogadó hely népszerűsítése érdekében, akkor egy közvetlen kapcsolatfelvételt javaslunk a Hunaktív Szövetségen, illetve közvetlen a fitnesstermekkel együttműködve. Igyekeztem benn maradni én is az időkeretemben, remélem sikerült. Nagyon-nagyon szépen köszönöm a lehetőséget. Kedves Zoltán, nagyon szépen köszönöm. Nagyon bízom abban, csak egy dolgot teszek hozzá, hogy amíg például
Magyarországon nem is tudom mikor helyi rádiók létrehozására volt lehetőség, akkor Kaposváron, én kaposvári lakos vagyok, Kaposváron egyszerre 3 rádió kezdett működni. Az egyik rádió azt mondta, hogy nálunk hirdes, a másik 2 hülye. A másik rádió azt mondta, hogy nálunk hirdes, a másik 2 hülye, a harmadik is ugyanezt. Akiknek elmondták ezt, azok kétséggel fordultak a rádió irányába. Ha azon megyünk, hogy egy fitnessterem a 3 utcával odébb, az 5 utcával odébb, a 10 utcával odébb lévő fitnessterem saját maga ellenfelének, ellenségének, konkurenciájának tekintet és megversenyez azért a 10, 15, 25 emberért, aki jelen pillanatban is bejár a konditernekbe, hibát követel. Azt gondolom, hogy egymást kell népszerűsíteni, magát a mozgást kell népszerűsíteni, mert ha sikerül, akkor annyi érdeklődő lesz, hogy nem is tudjuk kiszolgálni őket. Ha mindenki a mozgásra összökél, és hol van egy óriási piaci rés. Hát Magyarország fele nem mozog. Ha az sikerülne elérni, hogy az a fél mozogjon, hát nincs annyi fitnessterem hely, ahová beférnének. Minden ötleted várunk, bízom abban, hogy ez sikeres lesz. Most egy beszélgetés következik. Azt mondtad nekem, Zsolt, hogy ezt levesszük innen. Ja, akkor még 30 másodpercen van, még ezt vagy nem veszitek le? Nem, akkor marad föl. Nyárasdi Zsolt következik, és egy különlegesen izgalmas téma jön, hiszen hazai edzőterem hálózatok jelene és jövője, de nem egy one-man produkció, hanem társakat fog ide fölszólítani, és egy beszélgetést fog vezetni. Jó munkát kívánok hozzá! Sziasztok! Köszönöm a megszólítást! Először is szeretném kérni a kollégákat, látom, hogy jót álltok magatokért. Csabikám, Karcsi, Alexa, kérlek foglaljatok helyet nyugodtan. Ne álljatok az ajtóba. Mindenki, aki késve érkezett is, nyugodtan üljön le. Ja, meg vagyunk. Köszönöm szépen. A mai előadáson, amikor gondolkoztunk, hogy hány kerekasztal beszélgetés legyen, akkor 2 terveztünk. Egyet a magyar piaci üzemeltetőknek, és egyet a nemzetközi nagy hálózatok vezetőinek. Arra a döntésre jutottunk végül is, hogy a kutatások és az eredmények azt mutatják, hogy olyan távolságok vannak az országok és az üzemeltetők és a hálózatok között, hogy nem tudunk jelenleg még átfedéseket találni, és megközelítő jelleggel sem lehet ezt a növekedést Magyarországon jelenleg lekövetnünk, és kiemelt feladatának tekinti hogy a Hunaktív, hogy az üzemeltetőket ebben segítse. És épp ezért most egy kerekasztal beszélgetés lesz, ahol magyar üzemeltetőket fogok megkérdezni bizonyos dolgokról, de mielőtt belemegyünk, mutatnék pár adatot, hogy a Covid után milyen egyéb nehézségeket okozott a szektorunknak a gazdasági környezet. Mi úgy gondoljuk, hogy a magyar üzemeltetésben, hogyha körbenézünk, és a bérletesek többsége, ahova jár, azok az üzemeltetők általában nem saját tulajdonú ingatlannal rendelkeznek, hanem bérleményben üzemeltetnek. Csak hogy viszonyítani tudjatok, hogy miért választottuk le a 2-t. Míg Magyarországon a bérleti díjtartomány, amiben keresünk ingatlant, az 5 és 10 euró között található. A román piaci kolléga majd fog erről egy előadást tartani, ők 10 és 20 euró között mozognak, és itt van Csehországból a vezető, teremvezető hálózat, 30 euró plusz négyzetméter díjon bérelnek. Tehát olyan dimenzió különbségek vannak, amiket rövid távon nem lehet hatékonyan lekövetni. A magyar gazdaságot befolyásoló tényezők, nézzük egyesével őket, energiaárak emelkedése az elmúlt 5 évben. Felül látható az unión belüli ipari áram, alul a fogyasztói áram. Következő. Euróálváltozás az elmúlt 5 évben. 350 forintról 400-405 forintra. Középárfolyam. Infláció. 2021 6%, 2022 14, 2023 16%. Ez pedig érdemes megnézni, ez egy áfa körtérkép a fitness szektorra Európában. Ezek az ártényezők mind befolyásolják a bérlet és a működtetési árköltségeinket. És pont ezek miatt a dolgok miatt nem lehet keresztpárhuzamot hozni esetleges külföldi hálózatok, működtető struktúrák
és egyéb szerkezetek miatt. Most szeretném a színpadra szólítani a üzemeltető kollégáim közül Magyarország vezető teremhálózatát, Fitness 5 tulajdonosát, Slivka Szilárd urat. Kérem, tapsoljuk meg. Storc Ákost, Salmási Pétert a Victory Fitness hálózatból. És Kati Bélát, Szájtek Gold és Kátler hálózat képviseletében. Bemutatás azt gondolom, hogy nem szükséges. Akkor még egyet kérnénk. Köszönjük. Jó, tehát a Deloitte kutatás alapján az elmúlt években folyamatos növekedés volt tapasztalható. Az utolsó évben átlagosan 7-8%. Ez volt jellemző a kelet-közép-európai országokban. Itthon milyen növekedést tapasztaltatok az elmúlt években ezeknek a gazdasági nehézségeknek az ellenére? Hát igazából visszakanyarodnék oda, amit az előbb említettél, hogy a Covid után valóban volt egy nehéz visszapattanás, de igazából visszapattantunk. Tehát, hogy mi a belépés számainkat azt látjuk az elmúlt egy-két évben, hogy visszakerültünk oda, ahol Covid előtt voltunk. Viszont az energiárak növekedése, illetve az infláció, amit említettél, az euró árfolyam, az a költségi oldalt azt nagyon megnövelte. Tehát valóban nehéz helyzetben van a szektor, de a mozgás vágyat az embereknek, tehát mi azt tapasztaljuk, hogy az igenis van. Tehát jönnek az emberek, mindig van lemozsolódás, de azért van új vendég is. Tehát én bizakodó vagyok az embereknek a mozgásával kapcsolatban. Abszolút. Kérlek, haladjuk sorba, és mindenki mondja el. Igen, én is azt látom egyébként, hogy az embereknek a mozgás igénye az változik, és egyre több fiatal jön. Az idősebb korosztályt, az újonnan jövő idősebb korosztályt azért nehezebb megfogni, de rá tudjuk őket is bírni a mozgásra. Visszatérve, valóban, tehát a Covid az minket eléggé lehúzott egy mélypontra, valamint utána jött egy rezsiválság, ami ugye a számok jöttek felfelé, de nem olyan szinten, ahogy elképzeltük, és a költségeinket nagyon-nagyon megnyomták ugye az energiaárak, de szerencsére azt tudnám mondani, hogy most jelenleg elértük a 2019-es számokat, és hát próbálkozunk tovább menni, itt minél több embert bemozani ebbe a szakmába, hogy ha költségeink is mentek fölfelé, de több bevételünk jöjjön. Úgyhogy ezen vagyunk most jelenleg. Mi is Halló? Mi is érzékelünk növekedést, de annyira megnőtt a költségeink oldala, hogy szűkültek a lehetőségeink. Azt érezzük, mindenféleképpen kellene nyitni még nagyobb piac felé, amit az előző kollégák is mondtak, hogy én úgy gondolom, hogy a mi szegmensünkben a fizikai kinézet motiválta inkább az embereket, és most úgy érzem, hogy egy forradalom előtt állunk. Nagyon sok tudományos szakértő, nagyon sok kutatás azt bizonyítja, hogy az ellenállásos edzés, intervallum kardioedzés az életminőségjavulást okoz, élethossz növekedést, minőségéletnövekedést, és ezt kellene átütnünk, hogy még több ember jöjjön be az edzőtermekbe, még inkább eljutatni az információt az emberekhez, hogy nem csak a fizikai kinézet miatt kell jönni edzeni, mert ez volt az elsődleges és másodlagos az egészség, hanem maga az, hogy most már mindenki tudja, és minden szakértő erről beszél,
hogy az ellenállásos edzés és az intervallum kardió edzés, ez a jövő, és reméljük, és reménykedek én benne, most óriási remény van, hogy ez a következő 1-2 évben növekedés fog okozni a bérletességünk számában. Most nehéz helyzetben vagyok, utolsóként kell elmondanom nagyjából ugyanazt, amit a Béláék elmondtak. Mi azt látjuk a kérdésre, nálunk nagyjából ez a 10%-os emelkedés az jelen van. Azt látjuk. Amit nagyon pozitívan nyugtázunk, rengeteg fiatal jelent meg a termekbe. Hát igazán ők a jövők. Most nem kívánok senkit bántani a korral, mi is elértünk egy kort, de előttünk van még sok szép év, de a fiatalok jelenléte a termeket szerintem, ha sok negatív mellett lehet azt mondani, hogy kihúzták a bajból, mert az energiárak valóban elmentek, az euró valóban elment. De a fiatalok jelenléte, nem sok, beszélgetünk fiatalokkal, sok mindent mondanak, ugye bizonyos helyeken a tornatermek nem léte, az, ami a torna órák nem léte is biztos, hogy segített nekünk a szektornak. De azt gondolom, hogy ez egy nagyon jó jel, hogy a fiatal réteg megjelent a teremben, és talán azt mondom, az emelkedést ők okozták. Mert aki eddig járt, az tudta, hogy miért jár évtizedeken keresztül, de most talán a fiatalokat is elérte. Biztos, hogy az Insta világ segített ebbe, a TikTok videók, meg hát én azt mondom, én a Bécit nagyon tisztelem a fiatalokhoz való hozzáállása miatt. Most itt mindenki tisztelek, aki itt ül, egyébként titeket is, csak hogy a Bécivel nagyon sokat beszélgetünk, hogy tényleg eljön akár hozzánk, akár melyik terembe, és a fiatalok százasával rohanják meg. Magyarul motivációt ad nekik, és ez nagyon-nagyon-nagyon-nagyon nagy köszönet nektek, mert mi, mint üzemeltetők, mint fitnessterem üzemeltetők, hiába vagyunk nagyok, vagy esetleg a legnagyobbak jelen pillanatban Magyarországon, az csak egy dolog, hogy ha nincsenek ilyen szereplők a piacon, akik tesznek egyéb más módon is a közösségért, a terembejárásért, hiába hirdetünk, hiába marketingelünk, hogyha ezek a szereplők nincsenek jelen. Jó, tartsd magadnál a mikrofont, kérlek, mert akkor induljunk most onnan. Igen. Alkalmasnak-e tartod ezt a mostani gazdasági környezetet arra, hogy te, mint vállalkozó, növekedést érj el, és hogyha növekedsz, akkor milyen ütemben tervezed ezt a növekedést? Én igen. Én a növekedésben hiszek. Mindig. Én azt látom, hogy úgy kell egymásra tekintenünk, de ezt már az előttem szólók elmondták, hogy nem olyan jellegű konkurenseknek kell egymást tartanunk, hogy tiporjuk el egymást, tapossuk el egymást. Nem. Mindenkinek helye van a piacon, és rengeteg rés van még a pajzson az országban, ahol szükség lenne nagyobb fitness jelenlétnek. Én a fitnessről tudok nyilatkozni, de ugye a mozgásnak mindenhol helye van, és az ország területén világítjuk át az országot, sok energiát fektetünk bele kollégáimmal, nagyon sok fekete folt van még, ahol elférne. Kicsi, nagy, akár még ahol vannak jó termek, is még termek. Egyébként az új jelenlét az nem megöli a piacot, hanem erősíti, mert mindenki feleszmél, hogy beleült egy picit a langyos vízbe, és nem foglalkozott a termével. Jön egy új rendszer, egy kicsit megszínesíti a világot, és egyébként tapasztalatokat tudok mondani, hogy attól, hogy kinyit valaki, nem lesz gyengébb. Egy pici elvándorlás van, de jönnek az újak. Köszönjük. Mi úgy gondoljuk, hogy a jelenlegi piaci helyzetben nehéz a növekedés, sokszor úgy látszik, hogy nem rentábilis, de minket a szenvedély és a szerelem hajt, és nagyon sok munkát teszünk abba, hogy optimális legyen a helyzet. Amit Szilárd is mondott,
Például Freyman Sanyi itt hátul nagyon sok sportágat talál ki átlagemberhez közeli sportágat, akik nem versenyezni akarnak, hanem csak fel akarják mérni a fizikai szintüket. Például Power Challenge, eseményeket szervezünk, podcasteket csinálunk, szemináriumokat csinálunk, időt, energiát nem sajnálva, egész héten jövünk, megyünk, csináljuk ezeket a dolgokat azért, hogy optimálissá tegyük a helyzetet. Azt tudjuk egyértelmű, hogy nem csak magunkért dolgozunk, mi másként fogjuk fel, úgy fogjuk fel, mint Szilárd, hogy egymásért dolgozunk, mert a mi munkánk, amit belerakunk, hogy új sportágokat, új sporteseményeket, új podcasteket találunk ki, új iránymutatunk, ez az összes edzőteremre hatással van az egész országban. Mi próbáljuk segíteni azt, hogy nekik is jobb legyen, ezáltal nekünk is jobb lesz, tehát táptalajt adni annak, hogy egyre többen akarjanak jönni edzőterembe. Úgy érzem, hogy mi inkább a fiatalokra vagyunk hatással. Szilárd el is mondta, hogy azokat tudjuk elérni, viszont most próbálunk olyan podcast sorozatot és olyan életmódklubokat, már Sanyi megcsinált egy nagyon jól működő 14 edzőteremben országos szinten működő életklubot csinálni, ami az időseket is megszólítja, a 40-45 év fölöttieket is, és ha figyelik az emberek az egészségügyi longevity podcasteket, már mindenhol az van, minden szakértő Schwabriától kezdve mindenki azt mondja, hogy a hosszú minőségű élet titka a súlyzós edzés, és ezt örömmel konstatáljuk, hogy ezek a folyamatok elindultak. Erre a lóra mi is szeretnénk felülni, és még inkább eljutatni az információt az idősebb korosztálynak is, és már úgy érezzük, hogy ennek van is effektje. Egyre több 50-60 év fölötti ember jön be az edzőtermekbe, tehát mi nagyon sok energiát és nagyon sok munkát teszünk abba, hogy megváltoztassuk a magyarországi lakosságnak a gondolkozását, hogy egészségtudatosabbak legyenek, hogy jövőépítőbbek legyenek, és hogy minőségi boldog életet tudjanak élni a jövőben, és úgy érzem, hogy ez lesz a menő. Ez legyen a cél, hogy az lesz a menő. Régen az volt a menő, hogy iszogattunk hétvégén, cigiztünk, elmentük bulizni. A mai fiataloknál, és már az idősebbeknél ez kezd elmúlni, és az a mi munkánk gyümölcse, akik itt ülnek, akik itt ül, mindenki gyümölcse, hogy az embereknek most már az lesz a menő, hogy edzőterembe menjenek, sportoljanak, egészségesen éljenek, sok zöldséget egyenek, és nem az a menő, hogy bulizzanak, és ezt szeretném, hogyha felépülne minél jobban, ez a célunk. Mint mindig, Béci egy nagyon inspiráló dolgot mondott. Szerintem Ildikó azért jegyzetelt, mert a következő PR kampánynak te leszel az arca. Peti, tényleg. Igen, Ákossal mind a ketten élsportból jöttünk, és nekünk is a szenvedélyünk, hogy az embereket megtanítsuk mozogni, és a sport az a mindennapi életük részévé váljon. Nyilván mi vállalkozók vagyunk, tehát a vállalkozásban növekedést szeretnénk elérni. Mi is ezt látjuk, hogy tényleg kezd egy trend beindulni most már Magyarországon is, hogy a sport az mennyire fontos, és mennyire menő és divatos. Ugye a trend az mindig nyugatról jön. Látjuk a nyugati számokat például, hogy az emberek, csak hogyha egy bérlet konstrukciókról beszélünk, egy kívülálló ember bemegy egy fitnessterembe, ott például napi egyel szinte már be se tud menni. Tehát ott általában ilyen éves konstrukciók, tagságok vannak, és szeretnénk, hogyha mi is felé haladnánk, így több embert sűrűbben meg tudnánk mozgatni. Ezen vagyunk most abszolút rajta, hogy ezt megpróbáljuk elérni és tanítani az embereket. Ez egy hosszú folyamat tulajdonképpen, mert amikor elkezdtük 10x éve ezt a szakmát, akkor ugye nagyon sok napi jegyes ember járt a termeinkbe, és ezt próbáltuk átformálni negyedéves, éves konstrukcióra. Én azt mondom, hogy jó úton haladunk, de ezt fel kellene gyorsítanunk. Na most nyilván ehhez egy nagyobb trendet kellene nekünk is, Béla elmondta. Csinálunk itt az országban, és több embert szeretnénk mi is megmozgatni, de szerintem ez sikeresen tud működni, és a torta az még mindig nyílni fog. Tehát én azt mondom, hogyha amit Szilárd is elmondott, hogyha nyílik egy terem a szomszédunkba,
akkor az nem azt jelenti, hogy az összes vendégemet elviszi, hanem több ember fog bejönni, és több ember fog sportolni. Tehát én is azt látom, hogy valamennyit elvisz, de a közönség az megmarad. Tehát nem lesz olyan nagy mértékű, de ettől nem kell félni. Mindenféleképpen rajta vagyunk, hogy több embert tudjunk behozni. És hát köszönjük a támogatást is ugye az állam részéről. Tényleg nehéz dolga van az utolsónak. Igen, mindent elmondhatok. Én azt akartam kiemelni egyébként, amit a Szilárd, és most te is ugye kiemeltél, hogy van még rés a pajzson. Tehát sok edzőterem fog tudni még szerintem nyílni Magyarországon, mert van bőven hely, és hát tapasztalatból mondjuk, hogy nyílnak mellettünk is edzőtermek. Elmegy egy pici belőle, egy 10-20% majd visszajön belőle, és minket is igenis, hogy motivál, mert össze kell, hogy kapjunk magunkat, hogy jobbat csináljunk, és hát ezt a sportban már tapasztaltuk, az élsportban gyakran. Ha valaki elhúz mellettünk, akkor össze kell kapni magunkat, és több energiát beletenni, frissülni, és újra nekiállni a keményebb munkának. Úgyhogy igazából ez frissen tart minket is. Volt szó az elején arról, hogy a fitness termesek és a funkcionális termek közti ellentét. Én azt gondolom és tapasztalom, hogy ez nagyon jó, hogy vannak más szegmensű mozgásformák, és nem csak a funkcionális, hanem én azt tapasztalom és használója is vagyok a kültéri kondiparkoknak, kerékpárutakat használunk, futópályákat használok, egyre több és több embert látok, tapasztalom a futópályákon is, hogy többen vannak, meg a kondiparkokban is, és ezek is mind-mind oda vezetnek, hogy egy egészségesebb nemzeti, de valóban, tehát, hogy a mozgást vonz, mindegy, hogy mit csinálunk. Futok 2 évig, utána lehet, hogy kerékpározni fogok, majd betévedek egy fitnessterembe. Tehát minden mozgásformának szerintem óriás létjogosultsága van, és erősíti egyik a másikat, ahogy a fitnesstermek is, ahogy Szilárd elmondta, én is azt gondolom, erősítik egymást. Tehát nem kell félni, hogyha konkurencia nyílik a szomszédba, minél több terem van, annál nagyobb reklám a mozgásnak, úgyhogy szerintem jó irány. Köszönöm szépen. A következő kérdés előtt engedjetek meg egy pár gondolatot, csak hogy viszonyképbe tudjuk rakni a következő kérdést. Ugye a nyugaton lévő vezető teremhálózatoknak egy picit hagy adjak át információkat a számairól. Tehát Európa vezető teremhálózat az a Basic Fit. Ki tudja, hogy hány terme van? Ha esetleg valaki. 1300. 3,5 millió havi bérletet adnak el előfizetői modellbe. Következő terem, RSG. 700. Ugye ide tartozik a McFit hálózat is többek között, és rengeteg ilyen teremhálózatot lehet felsorolni. Ezeknek a teremhálózatoknak a vezető sikere a növekedésben az egy előfizetői modell, hogy a vendégeiket nem hónapról hónapra vagy napról napra tudják bekötni a termeikbe, hanem egy éves előfizetői struktúrába. És innen adódik a kérdés, hogy ez a tőlünk nyugatra található előfizetői modell, ez megvalósítható-e Magyarországon? Ha igen, miért igen, és ha nem, akkor miért nem? Mit gondoltok róla? Mehetünk. Köszönöm. Hát a John Reed Fitness ebbe élen jár, mert hogy ő megvalósította, és nekünk is ebbe az irányba vannak törekvéseink. Tehát ezt meg egész egyszerűen úgy próbáljuk átvinni a vevőink fel, ami egyébként elég nehéz, mert nehezen köteleződik el a még egyelőre magyar társadalom, hogy hosszú távra lekösse magát. Több szempont. Nem, az sem biztos, hogy 3 hónap múlva ott lakik, mert albérletbe lakik például. Szóval sok összetevője van ennek. Mi a napi egy árainkat emeltük egész magas szintre, viszont éves bérleteket kezdtünk el erősen promotálni a vendégeink felé. És hát pont most állunk át egy olyan fizetési konstrukcióra, mint a Netflix vagy az HBO, egy havi előfizetéses díjjal próbálunk még kedvezőbb árat a vendégeink számára, és természetesen ez nekünk is jó, hiszen hosszú távra fogjuk látni a bevételeinket. Úgyhogy
ez a törekvés, ez a cél. Most jelen pillanatban ebben vagyunk. Sok sikert. Köszönjük. Igen, ahogy Ákos elmondta, mi is most próbálunk meg átállni erre az előfizetéses rendszerre, viszont ugye itt egy új, ez nekünk is szinte egy új piac, és itt sajnos az árakat ugye le kell nyomnunk, le kell törnünk, hogy valaki ezeket a szerződéseket aláírja, és ugye elkötelezze magát 1 évig. A költségeink azok ugyanúgy ugye terhelnek, de bízunk abban, hogy ezzel hosszabb távra és több embert be fogunk tudni hozni, mivel ugye az árak olcsóbbak lesznek és dominánsabbak. De valóban, mint ahogy az előbb már elmondtam, arra törekszünk, hogy nagyon magas napjegyárakat dolgozzunk ki, és minél hosszabb távra köti le magát az ember, annál olcsóbb legyen, és annál kedvezőbb legyen. Úgyhogy ez az út előttünk. Elsőnek a kérdésed elejére szeretnék reagálni, hogy létezhet ilyen különbség edzőteremhálózatok és edzőteremhálózatok közt. Mi nem tudjuk, csak annyit tudunk, hogy nagyon sok energiát rakunk ebbe bele, nagyon sokat dolgozunk, óriási lelkesedés, és mégse tudunk úgy növekedni. Igazából azért van ez a mai nap is, hogy megtudjuk, hogy miért van az, hogy mi jó termeket csinálunk, mindent megteszünk, és mégse tudunk annyira rentábilisak lenni, hogy óriási növekedést tudjuk produkálni, csak éppen haladgatunk egyikről a kettőkre. Remélem ma erre lesz válasz. A másik, mi is próbáltuk ezt az előfizetéses módszert, nálunk nem működött, nincs vele tapasztalatunk egyáltalán. A mi álmunk az, hogy más ezt megvalósítja, kipróbálja, működik, mondjuk Szilárdék vagy ők, és akkor mi az okosabbtól tanulunk, és meg fogjuk kérdezni, hogy csinálták, és akkor mi is be fogjuk vetni. Tehát reménykedünk benne, hogy ők ebbe több energiát raknak ebbe a kérdéskörbe, és megoldódik, és utána majd elkérjük tőlük az ötletet. Én azt gondolom, ez az előfizetéses rendszer 1300 teremnél megvalósítható. Pár termeknél nehezen. Szerintem le kell fedni ahhoz egy nagy területet, hogy szerződésben tudj gondolkodni. Az én véleményemet mondom most, meg a mi véleményünket mondom a barátaim, kollégáim, akikkel erről már sokat beszélgettünk. Ahhoz le kéne fedni úgy egész Budapestet teljesen. Az, hogy most vagyunk 10-12 helyen Budapesten, ez tök szép nagy szám, de ahhoz, hogy egy 2 milliós lakosságot lefedj, semmi. Ez a mi szintünkön lévő terem mennyiség. Ahhoz, hogy bekössünk vendégeket, szerintem nagyon-nagyon-nagyon-nagyon nagy lefedettséget kell megteremteni. Az előző kérdés, nyitnánk, igen, de ahhoz ugye most ugye a lokális nehézségek is vannak, kevés hely van, ahol lehet nyitni. Szóval én még ennek az előfizetéses rendszernek, én nagyon örülök, hogyha az Ákosék áttörik ezt, és azt mondom, hogy én is akkor tanulok tőlük, de azt látom, hogy az emberek fél évente picit elvándorolnak a termekből. Kicsit átmennek egy másik terembe, kipróbálják, fél év múlva visszajönnek, de ezért így tudnak próbálkozni. Sajnos van egy szükséges rosszunk, és jobban vagyunk, all you can move-nak hívják, ami most, és bárkinek azt mondom, szükséges rossz. Az a bérlet, amit megvesz a vendég, most itt üzemeltetők ülünk, azért merek erről így beszélni, és a vendégek megveszik, és mennek a Petiekhez, Béláékhoz, és hozzátok. Jelenleg ez a előfizetéses rendszer, ami gyengíti a mi pozíciónkat ezen rendszer kialakítására, és talán én nem is az időkeretbe, hogy beleférjünk, vagy már így sem nagyon fogunk, de... Mondhatod. Mondhatom? Mondhatod. De igazán nem akarom túrágni. Beszélgessünk majd még róla, akár a szünetekben is mindenkivel,
de még az előfizetéses rendszer szerintem én egy 5 évre vetítem elő, hogy ott már lehetséges, hogy a fiatal rétegen már át lehet. A mi korosztályunkon nehéz át. Nálunk a digitalizációt is már nehéz át, vagy a bankkártyát is idővel verték át rajtunk. A készpénz emberei voltunk, szerintem nagy része az én korosztályom, és nem tartom magam öregnek, de már én is, amiben szocializálódtam, a készpénzes világban szocializálódtam. A fiatalok meg már maximálisan a digitális világban szocializálódnak. Ő náluk lehet majd megteremteni ezt elsőként, és utána az idősebbek majd beállnak a sorba. Ez a beléptető rendszereknél is láttuk, hogy átálltunk egy kártyás rendszerből egy applikációs beléptetésre, és a nagy probléma az idősebb korosztálynál volt. A fiatalok letöltötték, tök jó. Nincs tárhelyem, nem jó, nem működik, nincs internetem, és jöttek. És nem lehetne. És akkor ez volt mindig a válasz. Ott mindig megakadtunk, és ezért nem gondolom, hogy az idősebb, és most itt nem korosztályokat szeretnék teljesen behatárolni, de nevezzük az idősebb korosztálynál nehéz ezt áttolni. Béci, milyen kérdést szeretnél fel? Igazából megválaszolta Szilárd, az én kérdésem az lett volna, hogy az magyar társadalom gondolkozása alkalmas erre a struktúrára, és az lett volna a válaszom, hogy nem, az idősebbek, nem a fiatalok, majd később lehet. Igen, egy kicsit támadásnak élik meg a szerződésest, magyar gondolkozás, hogy mi az, hogy szerződésbe kell lennem, de remélem, hogy pár éven belül ez létrejöhet majd, mert ez nagyban növelni a lehetőségeinket. Jó, köszönöm. A következő kérdés az avval kapcsolatos minnyájatok felé. Ugye itt előbb kérdezted, hogy milyen választ fogsz a mai nap kapni erre, és most idéznék a World Class tulajdonosától, Ken Turgentor. Most jelenleg nem tud itt lenni, úgyhogy az egyik igazgatóját küldte el, Luciánt, köszönjük a jelenlétet, hogy a legfontosabb a növekedéshez a location, tehát helyszín. Tehát az ingatlan az elsődleges kérdés. Utána jön a gépbeszerzés, és utána jönnek a humán kérdések, edzői, recepciós és ellátó oldalról. Ezeket a kérdéseket, ezeket a problémákat ti hogyan ugorjátok meg a magyar piacon? Hogyan látjátok ennek a lehetőségét? Menjünk most innen. Köszönöm. Így van, egyetértek ezzel, hogy a helyszín a legfontosabb. Azért különösen nehéz szerintem helyszínt találni, mert nem tudunk olyan bérleti díjakat fizetni, mint például egy adott helyszínre konkurenciával érkezik mondjuk egy Zara, vagy egy H&M, vagy egy DM, akik ki tudják fizetni a 10-20-30 eurós bérleti díjakat, mi valóban ez az 5-10 eurós bérleti díjak, amiket ki tudunk termelni. És ez azért is van, mert azért mi még nem egy szükségszolgáltatás vagyunk, mint mondjuk a PK-ról vagy a háztartási cikkek, hogy a DM azt tudja napra, szinte naponta tudja változtatni az árait az árucikkeinek, alkalmazkodva az euróhoz. Mi nem tudunk alkalmazkodni a váltakozó euróhoz, hanem a bérletáraink azok stagnálnak, forintba áruljuk, nem tehetjük azt meg, hogyha van egy 10%-os euró áremelkedés, akkor 10%-ot növelek a bérleten, a havi bérleten a következő hónapban, vagy levigyem. Tehát, hogy mi ezzel nem tudunk így játszani, és tehát ez is egy korlát. Mi egyébként nem, hogy többnyire, hanem az összes termünk az bevásárlóközpontban van, és minket a bevásárlóközpontok egy mágnes szolgáltatásnak, hát ha úgy tetszik, fogalmazok úgy, hogy használnak, ami valóban működik, mert sok embert vonzunk, mert tehát napi több száz látogatónk van, és ez kedvező a bevásárlóközpont üzemeltetés számára, kedvező a szomszéd üzleteknek, de egy önálló bolt, amit mondjuk bérbe tudnánk venni a belvárosba, ő már nem tud így gondolkozni annak a tulajdonosa, hiszen lenne még lehetőség, de senkinek nem hozok hasznot ott a szomszédban, vagy az ő érdeken kívül áll, hogyha én a környezetében plusz embereket tudunk hozni. Tehát nehéz a helyszínt, nehéz jó helyszínt találni. Nehéz valóban.
akár egy sportoló nemzetprogram kapcsán is megtaláljuk a megoldásokat a jövőben. Igen, én is osztanám a kollégának, a külföldi kollégának a véleményét, hogy location, location, location. Nagyon fontos, hogy ez a terem az hol van. Sajnos a mai életben mindenki rohan, időszűkében van, és minél kevesebb időt szeretne eltölteni az utazással. Tehát sokszor már az van, hogy egy csúcsidőben egy lakópark körül áll a dugóba az ember 15-30 percet is akár. Tehát nagyon behozza az idejét, hogy hova megy el edzeni. A másik, ugye a bérleti díjak folyamatosan ugye emelkednek, ahogy Zsolt is elmondta, igen, ez az 5-10 euró, ez a per négyzetméter a mostani átlag, amiben mind tudunk gondolkozni. Viszont 8-10, akár még 5 évvel ezelőtt is a mellette lévő üzemeltetési költségek annyira elenyészőek voltak a bérleti díjhoz képest, hogy nem is nagyon gondolkoztunk rajta. Most viszont van olyan hely, ahol az üzemeltetési költség már magasabb, mint a bérleti díj, és ez számunkra nagyon-nagyon nagy problémát jelent. És tehát itt ahogy egy új üzletet kidolgozunk, ahogy egy új üzletre számolunk, ezek a költségek már nagyon-nagyon sokat tudnak elvinni a büdzsénkből. Rövid vagyok, mert kevés az időnk. Ezzel a kényszerű üzleti modellel, ami most van nekünk, nem tudunk 20 eurót kifizetni egy üzlethelységért, ezért nem tudunk helyeket találni. Általában mi úgy szoktunk találni, hogyha van hozzánk lelki kötődése mondjuk az épület tulajdonosának, és mindenféleképpen velünk akar dolgozni, mert lelkileg kötődik hozzánk, és akkor így tudunk beslisszolni a megfelelő eurós árral. Valahogy ezt az üzleti modellt javítani kell, több támogatás, több ember bevonzani, akkor ez a szerződéses modell, és akkor reméljük meg fog oldani a helyzet, mert most nagyon nehéz a helyzetünk, megmondom őszintén, csak a szenvedély hajt minket előre, részemről beszélek. Megint meg lett minden válaszolva a sorban. De igen, én azt akartam elmondani, hogy jelenleg már vannak, nem egy, több olyan tervünk, ahol a bérleti díj tényleg mosolyunk, amikor el kell utalni, de amikor megkapjuk az üzemeltetési költséget, meg a rezsit, akkor esünk térdre. És én azt mondom, igen, nagyon fontos a lokáció, mi már ezt is megpróbáltuk kimozogni, mert mi is elkezdtünk mindig fókuszálni, néztünk egy lokációt, néztünk egy területet, néztünk egy várost, persze megdobtuk a közepét, a piros kört, hogy na ide kéne nyitnunk, hát persze ott nincs. És elkezdtünk hinni magunkba, és kimentünk peremekre, és működünk. Szóval itt van az, amit már több kérdéssel ezelőtt elhangzott, jönnek, növekszünk, a vendégtömeg nő, ha jót csinálunk, nagyot csinálunk, most már a kis termek nem állják, nehezebben állják meg a helyüket. Ez az 1000-1500 pluszban gondolkodunk szerintem mindannyian nagy üzemeltetőként. Na ez nehéz. Ez nehéz ilyen területet találni. Ezeket a lokációkat általában a peremeken találjuk meg, város peremein, ami már egy pont a Ákos mondatában hangzott, hogy a H&M meg Zara miket fizet ki, de viszont nem jön ki a peremre. És viszont kondizni viszont lehet, hogy kijönnek. Ha ez össze van kötve egy spárral, egy praktikerrel, egy olyan dologgal, ami miatt amúgy is kimegy, akkor már a kondi miatt is kimegy. Bocsáss meg, Szilárd, csak szűkében vagyunk, és még egy nagyon gyors kérdést szeretnék feltenni, mindnyájatoknak egy gyors választ várok, hogy ugye a penetrációs számunk, tehát a lakossághoz mért valamilyen sportbérlettel rendelkező fogyasztók száma az 4,5%. Hogy benne vagytok-e ti is közösen abban, hogy valamilyen közös projekttel megszólítsuk azt a 95,5%-át a lakosságnak, és akár kormányzati segítséggel is, PR-kampány és egyéb dolgokban közösen. Mert én azt gondolom, azért jó ilyen alul lenni, mert innen csak felfele lehet menni, és rengeteg potenciál van a történetben,
hogyha ezt a számot nézzük, és ezt a kiinduló helyzetet. Tehát röviden csak, hogy benne vagytok-e, és hozzájárultok-e? Igen, hát államtitkár úrhoz járunk be pár havonta beszélgetni. Igen, támogatjuk, és szerintem ez a jövőkép, hogy ha ez... Én hiszek a reklámba is, hogy a reklámban is látják az emberek, az is, de minden módon, eseményeken, mi is teszünk érte, a mi csatornáinknak a megmozgatásával. Szerintem van abszolút pozitív jövőkép ennek a üzenetnek, hogy egy 10% környékére legalább emeljük föl. Köszönjük. Béci, mint leendő PR arc ennek a kampánynak beszélgetsz. Határozott igen, már kiépítettük a csatornákat, Életmódklub, rendezvények, és ha ebbe új lendületet tudnánk kapni, akkor nagyon örülnénk neki, mert kell, hogy fejlődjünk. Gyors válasz, igen. Köszönjük. Határozott igen. Köszönjük szépen. Köszönjük. Átadom a Azt, amit megfigyelhettünk, az az, hogy a kedves hozzászólók körül 3-nak ugyanaz a fodrásza, mint nekem, de a reklám arc dús szőrzetével előrukkol. Nagyon köszönöm, és nagyon pozitív volt, hogy a vendégek közül álltak ide fel hozzászólni, és ez a precíz időbeosztás is nagyon jó volt, úgyhogy van időnk, egy pár percünk. Hadd mondjak 2 dolgot. Államtitkár úr mellett ülök itt, és ő azt mondta, hogy szinte ismeri a gondokat. Az Aktív Magyarország államtitkárság asztalán hever az a terv, hever, ezt most mondom, de ne úgy értsétek, hogy elfelejtődik, hanem már foglalkozik vele a csapat, hogy ne csak fogyasz, hanem fogyasz. Ez azt jelenti, ez a kis szójáték, hogyha bemész egy bevásárlóközpontba, akkor ne csak vásárolj, hanem fogyasz, karcsúsodj. Az ötlet arról szól az Aktív Magyarország részéről, hogy a bevásárlóközpontok tekintetében a bevásárlóközpont méretétől függően kötelező legyen a bevásárlóközpontnak egy megfelelő négyzetméternyi alapterületet sport célra használnia. Ez a terv megvalósulni látszik, nagyon nagy erőkkel dolgoznak rajta. Buranics Ildikó elnök asszony pedig azt szeretné itt az első szekció végén, hogy néhány mondatot mondhasson, hiszen ehhez a témakörhöz kapcsolódik összefoglalásképpen, és addig hadd mondjak el egy ötletet, hogy miféle ötleteket várunk. Révész Máriusz fia, Nimród, azzal az ötlettel ugrott elő, hogy nagyon egyszerű, mindenki annyi személyi jövedelem adót fizessen, amennyi a testzsír százaléka. Hát elnök úr, Szevasz elnök úr, és NETA bizottsági elnök úr, van közös a gondolkodásunkban. Itt többen tudják azt, hogy mindig előjövök egy kínai applikációval, amit a kínai állampolgárok bárhol vannak a világon, kell, hogy üzemeltessenek a telefonjukon. Ez arról szól, hogyha nincs meg egy bizonyos mozgás, ami kötelező mindenkire nézve, és nem csak a 10 000 lépés, hanem fizikai mozgás van előírva, akkor magasabb társadalombiztosítási kategóriába esik. Na most van itt köztünk olyan, aki többet szeretne fizetni? Lent vannak a kezek, ugye? Elindulhatna a gondolkodás, itt mind a 2 államtitkárságot szeretném hivatalosan is, ti vagytok a tanúk, megszólítani, hogy lehetne olyasmibe gondolkodni, nem applikációfejlesztés, nem ilyesmi, hanem ha bizonyíthatóan tényleg sportol valaki rendszeresen, az 3 a hetente, az láthatóan alacsony társadalombiztosítási kategóriába essen. Tehát ez az egyik. Ügyfélkapunk keresztül ezt ragyogóan le lehetne követni. Tehát ezt így szeretném megismételni. És hasonló javaslatokat egyébként tőletek is várunk, hiszen az, hogy itt a tudásunkat megosszuk, meg az ötleteket, nyugodtan rukkoljatok elő vele. Szeretnék még egy dolgot korrigálni, mert én itt hibáztam. A Hunaktívnak a motorját nem mutattam be nektek, pedig ott mosolygott a kivetítőn az Ács Mónika, nézd el nekem. Egy hete nem alszik már, hogy itt ma minden rendben legyen, álljál föl, Móni.
mert nem biztos, hogy megjegyeztek. A Mónihoz is fordulhattok, ő az, aki válaszol a levelekre, a csatlakozással kapcsolatosan tud segíteni, és minden olyan operatív kérdéssel, ami a Hunaktívval és a Hunaktív jövőjével foglalkozik. Ezt szerettem volna, és akkor államtitkár úr, a kabinetfőnök úr, kérem szépen, hogy gondolkodjatok ezen a társadalombiztosítási lehetőségen. Tudom, hogy van egy csomó adónem, amihez nem szeretünk hozzányúlni, de ennél, amit javaslok, és amit tovább lehetne gondolni, szerintem 5 éven belül mérhető lenne az egészségügyre, a költségoldalról mért hatása. A mozgó emberek ugye kevesebbe fognak kerülni nagyon rövid távon a társadalombiztosítási szempontok alapján. Ó, Ildikónak köszönöm szépen. Egyébként minden konferenciának az a lényege, az én meggyőződésem szerint, hogy a konferencia résztvevői általában egyetértenek azzal, ami a konferencián elhangzik, hiszen ők maguk onnét érkeznek, hiszen tudják az összes részletet. Az az izgis egy konferenciában, ha hatása van. Tehát, hogyha ez a konferencia ötletekkel megy, bombáz, támad, előhoz, feszeget, stb. Államtitkár úrnak is lenne hozzáfűzni valója. Igen, Ildikó ötletéhez, meg a fiam Hunornak volt ez a javaslata, amit itt Attila felvázolt. Mondtam, hogy egyébként ez tényleg egy nagyszerű dolog, mert rendben lenne a költségvetés is, viszonylag gyorsan, és egyébként pedig elég nagy nyomást helyezne az emberekre, hogy rakják rendbe a testzsír százalékukat. Átlagbérrel számolva ez azt jelenti, hogy 1% testzsír az 6500 forint havi adó megtakarítás. Na most hát valaki azért 40-et is le tudna dobni, 40%-nyi testzsír, tehát ilyen emberek is vannak. Tehát 40-szer 6500 forint az már ugye elég komoly motivációt jelent havonta, de azért mondtam fiamnak, hogy ez egy ilyen nagyszerű ötlet, és egy kicsit ezzel csatlakoznék Ildikóhoz is. Nagyszerű ötlet, csak az a baj, hogy egyetlen olyan képviselőt nem választanának meg legközelebb, mondjuk jövő áprilisban, aki ezt megszavazta. Tehát, hogy, és ugyanez a probléma egyébként az Ildikó felvetésével is, tehát hogyha azt mondjuk, hogy aki nem mozog, az fizessen többet, kerüljön magasabb kategóriába, az azért elég komoly lenne a társadalmi felháborodás. Tehát az biztos, hogy itt a ciklus végén ezt sehogyan sem lehet keresztül vinni. Egyébként több ilyen felvetés is volt, ami ehhez hasonló volt, hogy például aki cigizik, azt már vizsgálták, hogy kerüljön magasabb biztosítási kategóriába, vagy aki nem megy el szűrővizsgálatra, az is, hát mind elvetésre került. Ezt csak azért mondom, hogy az ötlet jó, én nagyon egyetértek vele, tehát szerintem gondoljatok bele, hogy aki cigizik, annak utána a tüdőrák, meg minden egyéb kezelési költségét egyébként közpénzből fogjuk kifizetni, mikor ő saját maga tesz azért, hogy effektív rombolja az egészségét. Tehát többször nekifutottak már ilyen típusú gondolatoknak, ez nem ment keresztül eddig sem. Szerintem van kétség, hogy itt ez keresztül tud-e menni Magyarországon. Ugye ezért mondjuk azt, hogy mi abban hiszünk, hogy valahogy pozitívba kellene ezt az egészet megfogalmazni, tehát pozitív módon kell megszólítani. Tehát lesz itt előadás a mozgásreceptre, hogy ott is valahogy az orvos felírja, hogy kezdődik magas vérnyomás, akkor ne csak pirulákat írjunk fel, hanem legegyszerűbb lenne, hogy elmenni mozogni úgy, hogy mit tudom én, egy héten 4-szer a nyugalmi pulzusod megemelkedjen 30%-kal legalább fél órán keresztül, és ez szinte kiváltja a legegyszerűbb vagy alap vérnyomás csökkentő gyógyszereket. Tehát, hogy igazán ezért gondoljuk, hogy meg kell nyerni a munkatársakat, meg kell nyerni a munkahelyeket, meg kell nyerni az egészségügyi ellátórendszert, hogy lássanak ebbe fantáziát, meg kell nyerni a fitness szektort, meg kell nyerni mindenkit, és szépen lassan ezt a kapcsolót át lehet állítani az emberek fejében. Kétséges, hogy ilyen nagyon egyszerű adóváltoztatásokat, akkora lenne a felháborodás, hogy ezt a politika bemerné vállalni. Ha bemeri, akkor is ezt legfeljebb egy ciklus elején lehet megcsinálni, választás előtt néhány hónappal biztos nem. Jó, köszönöm szépen. Még annyit meg, mert én nekem még több megbeszélésem van a mai napon, úgyhogy itt szoktam maradni a konferenciákon, ezt többször tanúsítják, de délután megyek Maruzs államtitkár úrhoz, nem sokára lesz egy sajtótájékoztató, egykor a Magyar Kajakkenő Szövetség, úgyhogy muszáj elmennem, viszont hogyha esetleg van kérdés, akkor igyekszem mindenre válaszolni. Ezt most, kávészünetben maradsz még?
Természetesen. Jó, akkor kávészünet 4 óra, és akkor Máriusz, ha itt maradsz a kávészünetben, akkor szívesen vállalod azt, hogy egy támadás érjen kérdések tekintetében. Hálásan köszönöm meg privát emberként, hogy itt a Horizont elnevezésű kerékpárút, most már több 100 kilométert lehet bringázni, mindenki bringára föl, és mindenki a fitness termekbe vissza. 4 óra múlva ugyanitt. Nagyon fontos, hogy a következő szekciónk, a következő előadásunknak, ugye az első előadója Cosmin Turku lesz, úgyhogy nagyon fontos, ha szeretnék az előadást meghallgatni, hogy a tolmács fülhallgatókat a recepciónál, a regisztrációs helyszínnél a tolmács fülhallgatókat vegyék föl. Köszönöm szépen!